Futsal Profissional é um canal de melhores momentos do futsal mundial. Se gostar do vídeo, inscreva-se no canal. Aki másodikak lettek a Dobovec mögött az alapszakaszban, és visszateszi Berzelákhoz. Berzelák, Oszredkár, óriási terület előtte. Bencsik kapja a labdát. Rutai középre néz, ráfordul, célba elcsúszott Hatházi, Csop pedig áthámozza magát Alasztics mellett. Újra Cseh, eladja a labdát, vagy mondjuk inkább úgy, hogy Kajtár szerzi meg! És ez pedig lövési lehetőség! Alasztics pedig próbálja tüzelni a mezőnyjátékosokat, hogy a szlovénok erdül fel. És nincs kint a labda, Rutai tovább, Hatházi, kijön a kapujából a szlovénok kapusa, Hatházi még oldalháló. Óriási iram eddig, az eddigi 8 percben a mérkőzésen. Alaszticsra 2023. április 17-én egy belgák elleni mérkőzésen mutat. Berzelák aztán visszasétál a kapujába, így viszont nem érhet hozzá, újra próbál zavart kelteni a kapu előtt. Rutai gurítja le, Kajtár lövi el! Micsoda gól! Ami utat talál magának a hosszú alsóba, rengetegen takartak Berzelák előtt. Onnan robog. Pál egyel tovább, Rutai, jó a labdája, Hatházi! Fordít! Alig egy percen belül. Ez megint csak egy remek figura. Rutai egyből belepörget a labdába, Duszcsák nem érhetett oda. Hatházi csodálatosan veszi át. Megint egy eladott szlovén labda, és egyböntetően reklamál a magyar kispad. Mehet tovább létszámfölényben a szlovénok. Hát, tulajdonképpen létszámfölényben a magyar csapat. Rutai meghúzza a ballába felé, Nagy Kevin lövi el. Aztán Szlovénia egyenlített a 15. percben. A találkozóig még csak Szlovénia ellen eddig 4 mérkőzésen szerepelt a mai találkozóig. A 4 meccsen játszásban. Ő egyébként a szlovénok válogatottsági csúcs tartója, Rő János! Ezúttal is betalál Szlovénia ellen. Kezőben rábőlnek. Feketétől indul. Ott hagyja talpal Szalmás. Gyurcsányi Zsolt rugott. Fidersek. Elcsúszik Fidersek. Védekezik jól. Hatházi megy mellette. Hatházi! Elmegy keresztbe. Könnyedén fogja. Aztán dobja előre, Fekete fejjel. Ez is Kajtár. Fekete. Most jön a perdítés, de Suscsák elmozgott a védő mögé. Ez a csapatkapitány a pályán. Rábölés Bukovec rá tudott fordulni. Duszcsák cseni a távolságot. Duszcsák kisodródik. Középre tudta tenni. Pál. Szép játék, Pál Patrik. 2-1-ben roboghat a magyar csapat. Kárért. Beveszik Csopot is. Turk pedig kapott egyet a bokájára. A második fél. Turk megint. Oszredkár. Fidersek. Nagy védekezés Haböléknál. Fidersek tehát. Oszredkár. Levágódik Feketé. Bencsik vele szemben. Oszredkár kapja, elcsúszott a védekezés, óriási alaszt. Fidersek. Jön a keresztlabda, Csop, ki kell rá lépni, Hatházi megteszi. Önfelállt. Fidersek. 1-1-ben nem szabad, hogy levegye Rutait. Nagy Alasztics közbeavat, 2 perc. Fidersek, jön a középre adott labda, Alasztics mit véde? Janes, Alasztics fogja. Bencsik, nem szabad eladni! Bencsik visszaszerzi, szabadrugás. Turk és Fidersek a labda mögött. Fidersek legurítja. Gól. 3-3-ra egyenlít. Turk a gólszerző. De kár ezért az utolsó Bencsik eladott labdáért. Bukovec háttal a kapunak. Alasztics fogja, és ebben a pillanatban vége a mérkőzésnek. Você acabou de assistir os melhores momentos de Hungria e Eslovênia pela última rodada da eliminatória da Euro 2026. Quer continuar assistindo mais vídeos? Eu vou deixar os melhores aqui na tela final.